ארץ קטנה כמונו, זה מדהים. ואני רואה שאנחנו קונים את מנהטן, וקונים את הונגריה, וקונים את רומניה, וקונים את פולין. אז אין בעיות לנו, אני מבין שהכישרונות והקשרים והתנופה מגיעה כמעט לכל מקום. וזה באמת מעניין. מעניין מפני שאנחנו ארץ קטנה בסך הכל, וכנראה שקשה לנו מאוד יהיה להיות ארץ תעשייתית. פשוט אין לנו מספיק שוק מקומי גדול. Amikor a magyar társadalom rájön, hogy nem kell tovább félnie attól, hogy a falnak szorítják, mert ugye ez a félelem azért valóban jogos volt az elmúlt évtizedekben, és azért nem kell félnie, mert már benne van a falban. Tehát megtörtént, és aki már benne van a falban, azt szerencsére nem tudják a falnak szorítani. Tehát ezekkel a felszabadító élményekkel kell, hogy átélje a magyar társadalom, hogy nincs tovább. Ha az állam tulajdona a nemzet vagyona, akkor ezt úgy kell felfogni, hogy mind a 10 millió magyarnak egy 10 milliómod része van ebben a vagyonban, és ennek az ellenértékének az államháztartásban kellene lenni azért, hogy a 10 millió magyarnak a jobbítását és a jobb életét szolgálja. Mai áron akkoriban legfeljebb 12 milliárd dollár volt az az összeg, amit többleterőforrásként bevontunk a 70-es években. Mégis mai áron fizettünk ezért a 12 milliárd dollárért csak kamatként 170 milliárd dollárt, az adósságunk pedig 100 milliárd dollárral több, ami azt jelenti, hogy ezért a 12 milliárd dollárért eddig 270 milliárd dollárt fizettünk ki. Az Európai Uniótól felvett hitelt körülíró kölcsönszerződésnek van egy melléklete, és az elérhetőség kedvéért említem, hogy a 3-as számú melléklet 11. pontjában szerepel egy olyan nyilatkozat Draskovics igazságügyi miniszter aláírásával, amely gyakorlatilag az ország meglévő összes nemzeti vagyonba tartozó vagyontárgyát elzálogosítja. Átadtuk Magyarország pénzpiacát, átadtuk a magyar emberek és vállalatok finanszírozásának a lehetőségét és jogát. Átadtuk az ország pénzkészlete feletti rendelkezést. Átadtuk a tőke irányításának a lehetőségét egy olyan szervezeti körnek, amelyik tetszés szerint alakítja az ország adósságállományát. Ha saját magát eladósítja, akkor azt mondja, hogy az ország adósodott el. És ezzel a politikát az orránál fogva vezeti olyan célra, amit ő szeretne elérni. Az érthetetlen, hogy az elmúlt 20 évben, hogy megszabadulván a külföld a külhoni elnyomóktól, hogy engedhette meg ez a nép, hogy olyan vezetők kerüljenek hatalomra, akik a népüket cserbehagyva kiszolgáltatták a globális tőkének, a globális hatalomnak. A nemzet felszámolása és az ország gazdasági bekebelezése a cél olyan hatalmak részéről, akik számunkra egyelőre talán megfoghatatlanok, nem látjuk át pontosan, hogy kik állnak mögötte. Vissza kell szerezzük a multinacionális tőke helyi rezidenseitől az államunkat, a közösségek államát. Nemzeti vezetőkre van szükség, nemesekre, magyar nemesekre van szükség. Olyan emberekre, akik hazájukért, nemzetükért áldozatot képesek hozni, lemondani akár a vagyonukról, és úgy, ahogy eleink tették, akár az életükről, ha a nemzet azt megkívánja. Ki kell törnünk minden, bármi történik, és bármilyen áron, ki kell törnünk a hazugságnak és a félelemnek ebből a megbénítő mozzanatából. Ez a legelső. Nem többségi döntés, hogy eladjuk a földet, vagy a vízrendszert, annak működtetését, a gáz, stb. Nem többségi kérdés. Nem népszuverenitás kérdése. Ezt mi csak gondozásba kaptuk magunk, és mások javára az igazság érvényesítésére az egész világból. Tehát maximum 2 éven belül eldől, hogy a választások utáni új kormány a régi, megbukóban révő rendszer utolsó kormánya lesz, vagy a reményeink szerint felépülő új rendszer első kormányává válik.